Szeretettel köszöntjük kedves vendégeinket a könyvbemutató eseményünkön. Óhazából az új világba. Ez a címe a mai napon bemutatott könyvünknek. Szeretném bemutatni a kötet két szerkesztőjét, Bakos Rékát és Fenyvesi Annát. Sziasztok! Köszönjük szépen! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Bakos Réka vagyok, ahogy már Zsuzsi is említette, a kötet egyik társszerkesztője. Én kötődésem a témához az az, hogy a dédszüleim, dédapám és dédanyám is amerikai kivándorlók voltak, a század elején mentek Amerikába. Az ő esküvői képeit láthatják a kivetítőn. Ők Pittsburghben házasodtak össze 1910-ben. Dédapám acélgyárban dolgozott, a dédanyám a családi legendárium szerint házakat takarított, és aztán dédapám hazatért, hogy visszavásárolja az édesapjának a földjeit, amikor kitört az első világháború, és elvitték katonának, és aztán 1916-ban orosz fogságba is esett, és dédanyám kimmaradt Amerikában egyedül, és valamikor a világháború után, nem tudom, de dédapám hazajutott a hadifogságból, és dédanyám is hazatért Amerikából, és Ricsén alapítottak családot, és dédapám 1965-ig élt, sajnos még megérte, hogy a kemény munkával megszerzett dollárokból vásárolt földjeit elvitték, TSZ-esítették. A képen az unokáival látható, az egyik kisfiú itt ül egyébként, ő a nagybátyám, és a nagylány pedig az édesanyám. A Szegedi Tudományegyetem Angol-Amerikai Intézetének vagyok az oktatója, nyelvész vagyok, és hát én szakmai vonalon kerültem ebbe a történetbe. Én a 90-es évek elején Amerikában PhD-ztam a Pittsburghi Egyetemen. Ez a képen látható, vagy a kivetítőn látható kép, az a PhD védésem napján történt. És hát az amerikai éveim alatt feltűnt, hogy ez egy nagyon érdekes téma, a nyelvészetileg is, és akkor a mesteri dolgozatom témájának választottam azt, hogy a Mickey Sport közösségének a tagjaival készítettem interjúkat, és az ő interjúik alapján írtam le az amerikai magyar nyelvhasználatot. Ez volt az első kutatási témám, aztán ugye a 2000-es évek elején egy elég nagy könyvfejezetet is írtam az amerikai magyar nyelvhasználatról, és aztán mindenféle más dolgokkal foglalkoztam, majd egy évvel ezelőtt visszatértem ehhez a témához, és beadtam egy Fulbright pályázatot. És a Fulbright pályázatom sikeres lett, és így kerültem vissza, hát ha nem is Pittsburghbe, de Pittsburghtől nem messze, a Morgantowni, a West Virginia University-re, és az elmúlt fél évet ott töltöttem az amerikai magyar nyelvi örökséget kutatva. Egészen pontosan honnan jött számotokra a könyv elkészítésének a gondolata? Ez egy Facebook poszttal indult, bármilyen furcsa, és nem tudom, mennyire látják a dátumot, de a dátum az a tavalyi év február 8-a, úgyhogy majdnem napra pontosan egy évvel ezelőtt egy Szabon János nevű úriember, aki itt ül körünkben, és akit majd nem sokára megismerhetnek, egy családfakutatós csoportban felrakott egy bejegyzést a dédapjáról, kiment Amerikába, kint dolgozott, többször is kiment, kint dolgozott, aztán hazatért, és erre a megjegyzésre, vagy bejegyzésre én válaszoltam, hogy de hát ez az én családom története, és elkezdtünk beszélgetni, és segítettem neki pár részletet még kinyomozni a dédapja kintartózkodásáról, és körülbelül 3 héttel később János fejéből pattant ki az ötlet, hogy nem mi vagyunk az egyetlenek, akiknek amerikás felmenőik vannak az országban, ülünk régi fotókon, régi dokumentumokon, sok százezren, akár millióan is itthon. Miért nem hozunk létre egy Facebook csoportot azoknak a leszármazottaknak, akiknek az ősei kivándoroltak, és ugye nem csak Magyarországon vannak ilyen leszármazottak, hanem Amerikában is vannak magyar gyökerekkel rendelkezők, és így született meg február legvégén tavalyi évben az Óhazából az új világba Hungarian Roots American Dreams Facebook csoport, amiben az első nap 200-an léptek be, nem hittek, folyamatosan pingett a telefonom, nem hittünk tényleg Jánossal a szemüknek, és Anna volt szintén az elsők egyike, aki belépett. Láthatják, hogy most már több mint 1100-an vagyunk, és tényleg nem csak magyarok, hanem amerikai magyarok is az óceán másik partjáról. És ami a hihetetlen népszerűség mellett elképesztő volt számunkra, az az, hogy az első naptól kezdve gyönyörűbbnél gyönyörűbb fotók, dokumentumok, de ami a legfontosabb történetek kerültek megosztásra a csoportban. Tényleg volt, amin sírtunk, volt, amin nevettünk, volt, ami elfacsarította a szívünket, volt, ami megmelengette, és el is kezdtünk talán egy dokumentumot, Anna javaslatára elindítottuk, hogy kezdjük el gyűjteni ezeket a történeteket.
Én ugye csoporttagként elkezdtem olvasni a napi posztokat, minden nap 10-12 ember írta ezeket a történeteket, és hát először csak olvasóként olvastam ezeket, majd megszólalt bennem a bölcsész, hogy hú, hát ezeket a történeteket valahogy össze kéne gyűjteni. És először arra gondoltam, hogy jó, hát majd én kimásolgatom, meg elrakom valami Google Drive-ba, de aztán rájöttem, hogy nem, tehát itt ennél sokkal nagyobb horderejű dologról van szó, és ráírtam a Rékára, hogy hú, ebből kötetet kell csinálni. Megbeszéltük, hogy jó, akkor kötetet csinálunk, és akkor én felhívtam az egyik kollégámat, a Dragon Zolit, aki az amerikanisztika tanszék vezetője itt Szegeden, és az Americana e-books egyik munkatársa. És akkor az Zoli mondta, hogy fú, hát persze, hogy ez az Americana könyv e-booksokat ezt érdekelni fogja, úgyhogy tulajdonképpen az ötlet kitalálásától számítva 4 órán belül volt kiadónk. A könyv alcíme a beszédes, személyes történelem nyomában. Egészen pontosan miért ezt a koncepciót választottátok? Igen, hát ugye az összes történet, ami ebben a könyvben van, az a családtörténet, és valaki leginkább egy családtag megírta a családnak a történetét, illetve van egy pár olyan történet, ami kutatástörténet, hogy nem egy érintett családtag, hanem valaki, akit így megfogott egy történet, ő kutatta ki, és ő írta meg. Na most, hogyha ennek a tudományos vonatkozását szeretnénk felfejteni, akkor van neki, mert a történelemtudományban a 70-es évek óta van egy olyan irányzat, hogy mikrotörténelem kutatás, ez a microhistory, ezt olasz, illetve amerikai történészek kezdték el. Ez a történelemtudománynak az ága, amelyik a mindennapi ember felől közelít a történelemhez, tehát nem arra kíváncsi, hogy mondjuk egy országnak a kormánya vagy uralkodója őt mi motiválja, hanem a mikrotörténelem arra kíváncsi, hogy a mindennapi ember, az átlagember, az amikor a történelmi eseményekkel találja magát szembe, vagy történelmi helyzetekkel találja magát szembe, akkor mondjuk hogy dönt, és ami döntést hoz, az aztán jó döntésnek bizonyul, rossznak, ezen az úton aztán elindulva, hogy alakul az ő élete. Tehát mindenképpen az egyén felől nézzük a nagy eseményeket, illetve hogy azok hogy hatnak mindenki másra. És ugye magának a mikrotörténelemnek egy szelete a személyes történelem, és ez volt ugye az eredeti célkitűzésünk, hogy személyes történeteket akartunk megörökíteni. De szerintem pár hónap után nyilvánvalóvá vált, hogyha csak a kivándorló nemzedék történetét kérdezzük meg a leszármazottaktól, akkor nem lesz teljes a sztori. És ezért minden szerzőnket arra kértünk, hogy írják le, hogy mi történt azután, hogy meghaltak a kivándorló ősök, mi történt a leszármazottakkal, a gyerekekkel, az unokákkal. És aztán Krisztinnel, aki a Hungarian Heritage Podcastnak a kitalálója és vezetője, volt egy nagyon-nagyon jó podcast beszélgetésünk, egyébként Krisztin is itt ül körünkben, és akkor ébredtünk rá Annával, hogy ezek még csak nem is családtörténetek, amik ebben a könyvben vannak, hanem ezek tulajdonképpen élő családi krónikák. És azért élő családi krónikák, mert ezek a történetek még mindig íródnak. Azok a leszármazottak, akik most kutatják még őseik történetét, esetleg megpróbálják megtalálni a magyar rokonokat, hogyha amerikaiakról van szó, vagy az amerikai rokonokat, ha magyarokról van szó. Ezeknek a történeteknek még nincs vége, és én nagyon remélem, hogy velünk sem fog véget érni, hanem majd a gyerekeink és az unokáink fogják ezeket a történeteket továbbírni és tovább szőni. Csak egy kis gyors személyes szál, amikor októberben volt a könyvbemutató, én akkor találkoztam életemben először az amerikai rokonokkal. A dédapámnak ugyanis volt egy testvére, aki kimmaradt Amerikában, és erről én nem tudtam, és több mint 100 év után sikerült újra összefonni ezeket a szálakat, amik az első világháború megkezdésekor megszakadtak. És amit még szintén megtapasztaltunk, hogy ezek az élő családi krónikák, ezek tulajdonképpen élő közösségi történelemmé állnak össze, legyen szó az amerikás leszármazottakról itthon Magyarországon, én úgy gondolom, hogy kimondhatjuk, hogy elkezdtünk egy közösséget formálni, és ugyanezt láttuk egyébként Amerikában is, tehát hogy az amerikai magyar közösség mennyire összetart, és nagyon-nagyon megható volt látni ezt a könyvbemutatón is. Igen, ez a kép, amit most látnak
fönn a kivetítőn. Ez a Pittsburghi könyvbemutatónkon készült. Azért volt, illetve van ennek a kötetnek 2 könyvbemutatója, mert a kötet maga is 2 nyelven készült el, tehát nem 2 nyelvű kötetről van szó, hanem van egy külön angol nyelvű kötet, és van külön egy magyar nyelvű kötet. És az angol nyelvű kötet könyvbemutatója tavaly október 25-én a Pittsburghi Egyetemen volt, és ott látható a több szerző. Azért volt jó hely a Pittsburgh, nem csak azért, mert ott ugye személyes kötődésünk van, vagy hát Rékának családi kötődése, nekem egyetemi szálak kötnek oda, hanem a képen látható szerzők nagy része is a tehát a Pittsburgh környékén él, és ezért hát ott tudtak lenni a könyvbemutatón, hogy egy nagyon nagy sikerű, nagyon jó sikerű könyvbemutatót tartottunk. Már hallottátok emlegetni, hogy nem ez lesz az utolsó kötet az Óhazából az új világba sorozatban. A szerzőink már dolgoznak a második kötet történetein, ez idén októberben fog megjelenni reményeink szerint, és szeretnénk Amerikában is és Magyarországon is bemutatót, de itt nem állunk meg. Igen, készül egy következő kötet, aminek a címe az lesz, hogy Óhazai gyökerek, újvilági erdők, és az 56-os soproni erdészek örökségéről fog szólni, és ennek a kötetnek a szerzője Don Peckham lesz, és én. Illetve felvettük a kapcsolatot a Soproni, illetve a Vancouveri Egyetemmel, akik nagy örömünkre támogatni fogják ezt a projektet. És mint említettem, 3 jó hírünk van, a harmadik jó hírünk pedig 2027-ben fog megszületni, és ennek a jó hírnek a szerzője, Szabóné Rácz Éva itt van velünk. Az ő egyik felmenője, amikor hazatért Amerikából, egyike volt azoknak, akik megalapították a Dollártanyát Borsodban, Nemesbik mellett. Ugye pár család összeadta a pénzt, amit Amerikában kerestek, és vettek egy jó nagy földet, és házakat építettek rá, és Éva már rengeteg interjút készített, cikkeket, videófelvételeket, tévéfelvételeket ásott elő, úgyhogy nagyon-nagyon várjuk vele a közös munkát. Remélem, hogy még találkozunk jövőbeli bemutatókon önökkel, veletek.